Lehetnek ezek a májusi napok azok, amikor egy kicsit mi is tenni tudunk a bolygónkért. Május 20-án a méhek világnapja van. Kicsit félünk tőlük, nekem is van rossz emlékem a méh csípés miatt. A méhek feladata a körülöttünk és értünk élő növények beporzása. Ezt a hatalmas munkát akkor tudják elvégezni, ha elég sokan vannak, de sajnos folyamatosan pusztulnak. Az ilyen beláthatatlan és közvetlenül érzékelhetetlen ökológiai folyamatok esetén nekem is, másnak is nehéz felelősséget vállalni. Én, mint egy évelő kertészet vezetője, arra biztatom a hozzánk forduló növénybarátokat, hogy ültessenek minél többféle évelő virágot, amelyek közül valamelyik mindig virágzik, így a kertben megforduló méhek és egyéb rovarok folyamatosan találnak ennivalót. Amellett, hogy lesz egy gyönyörű kertünk, egészen biztosak lehetünk abban is, hogy hozzájárultunk a méhek megmentéséhez.